Sziasztok! Ismét itthonról jelentkezem, Győrből. Szeretnék egy pár dologról beszélni még, amiről a videókban eddig nem jutottam oda, mert egyszerűen vannak olyan helyzetek, amikor nem tudok videózni. Elsősorban nem azokra a dolgokra gondolok, amik a technika szűk keresztmetszete miatt nem valósulhatnak meg. Ugye én egy telefonnal videózom most, azt nem tudom rátenni a kormányra, mint egy GoPro-t, így keményebb terepen nem tudok egyszerűen videózni, mert kiesik a kezemből a kamera és vagy elesek. Szóval ez a technikai nehézség. Viszont van egy másik oldala is a dolognak, mégpedig az emberek. Az emberek, akikkel, hogyha találkozok, akkor nem dughatom oda az orra alá a kamerát, illetve a telefont, hogy ezt most akkor mondd el még egyszer, légy szíves, de természetesen jó, teljesen természetesen viselkedjél természetesen jó. Ezt nem lehet. Nyilván egy ekkora út során az ember találkozik másokkal, beszélget velük, és csomó érdekes dolgot megtud. Ugye az első napi szállásomat pont az országúti srác ajánlotta, akiről már beszéltem, aki mondta a medvéket is. Ezúton is nagyon köszönöm neki. Nagyon klassz szálláshely volt egyébként, attól eltekintve, hogy egy kicsit azért fáztam. Aztán volt egy olyan, össze-vissza fogok menni, mert ahogy éppen eszembe jut. Májinkán, amikor legurultam ugye a barlangból, ott egy kis boltba vásároltam be a reggelinek valót, és ott a boltos néni elmesélte, hogy ugye említettem neki, hogy hol aludtam, és mondta, hogy kérdezte, hogy milyen állapotban van. Hát mondom, eléggé le van strapálva szegény, és akkor ő mondta, hogy volt egy idősebb úr, aki valahonnan messziről, ezt ő se tudta elmondani, eljárt oda, és rendszeresen karban tartotta, rendben tartotta, viszont ő meghalt. És amióta ő nincsen, azóta egyszerűen nincsen senki, aki azt rendbe tartja, hát sajnos meg is látszik rajta. Ugyanott találkoztam egy ugyanúgy reggelizett, mint én. Ugye a bolt előtt volt egy ilyen kis kiülő paddal, meg asztallal, meg mit tudom én, onnan csináltam a képet a bringáról, azt majd beszúrom most. Vele is elbeszélgettem egy kicsit, hogy hova megy, meddig megy. Nem is annyira részletezném, mert nem azok a dolgok a lényeges, amiket ő elmondott, hanem az, hogy hogyan összehozza az embereket ez a természetjárás, és végül is mindegy, hogy az ember bringával megy, gyalog megy. Lényeg az a természetnek a szeretete, és tisztelete. Amikor oda belépünk, akkor tisztában legyünk azzal, hogy vendégek vagyunk, és ehhez mérten viselkedjünk egymással is. Sokszor megyek turista úton, ahol ugye tilos bringázni. Viszont soha senki nem szólt érte, erdész sem, mert ugye betartok pár írott és íratlan szabályt, nem ijesztem meg a körülöttem lévőket, nem rombolom a tájat. Kérem szépen, köszönöm, ezeket a szavakat nagyon sokat használom, és ajánlom másnak is egyébként, hogy használja. Ami az érdekes még, hogyan viszonyulnak a helyiek a turistákhoz. Ugye ezeken a területeken, ezekben a kis falvakban általában a turizmusból élnek, ilyen-olyan formában. És nagyon kedvesek az emberrel, tehát borzasztóan kedvesek, közvetlenek. Egy rossz szót nem hallottam soha, hogy úristen, mit csinálsz, vagy mit tudom én. Még egy vendéglőbe is, ahová betértem, csak vizet kértem, és igen, ez májunk előtt volt. Valahol benne az erdőben egy ilyen turista szállásnál, azért egy kicsit komolyabb hely, ahová bementem ugye vizet kérni, mert fogyóban volt, meg ugye a szállásra azért kell. Kértem volna gyors kaját, vízsre gondoltam egyébként, vacsora gyanánt,
nem tudtak kiszolgálni, ennek ellenére borzasztóan kedvesek, aranyosak voltak, és bocsánatot is kért azért, mert nem tudott engem kiszolgálni. Meg ott aztán beszélgettünk fél órát, hogy ezekről a dolgokról, hogy ott ebből élnek, és egyszerűen muszáj nekik jó fejnek lenni, de ez a muszáj, ezt ne úgy értsétek, hogy egy ilyen megjátszott valami, ezeknek az embereknek valahogy onnan szívből jön ez az egész, szóval nem ilyen mesterkélt, meg az ilyen dolgokat nagyon gyorsan kiszúrom és utálom. Itt erről szó sem volt. Ez egy őszinte kedvesség jön ott arra felé mindenkiből. A bükki-mátrai utamról ennyi. Én nagyon élveztem ezt az egészet. Tanulságos volt és rengeteg kalanddal szolgált. Lesz még ilyen. Idén talán már ennyire hosszú nem, de ilyen egy hétvégés, 2 napos dolgok az még mindenképpen lesz, azokról mindről be fogok számolni. Igyekszem tartani ezt a minden csütörtökön délután jön egy videó időbeosztást, és találkozunk legközelebb. Ha tetszett a videóm, lájkold, iratkozz fel, Strava-linket most nem csatolok, mert csak itt a városban mászkáltam. Mindenkinek szép napot! Sziasztok!